Sziasztok! Ismerkedjünk meg egy kicsit az MG iSmart alkalmazással. Ez egy olyan alkalmazás, ami lehetővé teszi, hogy az autót távolról vezéreljétek, bizonyos funkcióit tudjátok működtetni, bekapcsolni, kikapcsolni, illetve az autónak bizonyos állapotáról információkat tudtok kapni. Ilyen például nyitva van, zárva van, ablakok állapota, motor állapota, klímát tudtok bekapcsolni, ülésfűtést tudtok bekapcsolni különböző fokozati szintekben, hátsó ablakfűtést tudtok bekapcsolni, tehát rengeteg funkció elérhető távolról, autó helyzetének pontos meghatározása. Ez úgy fog működni, hogy ezt az MG iSmart alkalmazást le lehet tölteni, attól függ, milyen telefont használtok, Play áruházból vagy App Store-ból, ez teljesen díjmentesen letölthető. Jó, tehát onnantól, hogyha ezt letöltöttétek, kell egy rövid regisztrációt csinálni, onnantól az alkalmazás az már is él. Az autónak az infotainment rendszerében kell keresni egy olyan menüpontot, hogy felhasználók, vagy csatlakoztatott jármű. Ha oda rámentek, akkor csatlakozás QR kóddal, ott felhoz egy QR kódot, és a MG iSmart alkalmazáson belül van egy QR kód olvasó, azzal beolvassátok a QR kódot, kell egy kis idő, amíg az autó áttölti az adatokat, és onnantól gyakorlatilag megjelennek az alkalmazásba az információk. Ugye nálam több autóval letöltve az alkalmazásba, tehát erre is van lehetőség, ha mondjuk több MG-t vásároltok, akkor mindegyik fog innen működni, jó? Kiválasztom az enyémet, amit használok, ez egy ZS hibrid luxury felszereltség, és azt mondom neki, hogy nyisd ki az autót. Pár másodpercet igénybe vesz, amíg a kommunikáció létrejön, és akkor kiírja, hogy jármű sikeresen ki lett nyitva. Egyébként naplózza pontos időre, hogy mikor. Most itt nyitott ajtónál próbáltam bekapcsolni a klímát. Nyilván nyitott ajtónál nem lehet, tehát ugye az a lényege, hogy valahol zárva van az autó, és azt mondom neki, hogy akkor hűtsd le az autót, mire én odaérek. Tehát most újból bezártam az autót. Figyelmeztet bekapcsolás előtt, hogy mielőtt használom ezt a funkciót, győződjek meg arról, hogy nincsenek helyi törvények vagy rendeletek, amelyek tiltanák a motor járatását. Egyébként nem minden esetben indítja be a motort, sőt, hogyha az akkutöltöttség olyan, akkor ugye ezeknél a hibrid verzióknál nem kell járni a motornak ahhoz, hogy legyen klímám. Tehát ugye most beindítottuk a klímát. Ezen belül, hogy elindítottam a klímát, ugye be lehet állítani a hőfokot is. Most az ülésfűtést kapcsoljuk be. Ülésfűtési szint sikeresen be lett állítva. Jó, és hogyha belemegyünk, akkor lehet látni, hogy áramlik a hűvös levegő az autóba, sofőr oldali ülésen be van kapcsolva az ülésfűtés. De hogy az utasunk se fázzon, így bekapcsoljuk azt is. Mondjuk ez pont szürreális, bekapcsoltunk 2 ülésfűtést, meg működtetjük a klímát, de hát ez nyilván csak azért, hogy szemléltessem nektek, hogy működik. Itt lehet ugye állítani a hőfokot. Minden egyes csúszka állításnál kiírja nekünk az információkat, hogy végrehajtotta az adott parancsot. Röviden ennyit az MG iSmart alkalmazás funkcióiról. Szerintem ez egy nagyon hasznos és szuper extra. Nyáron a hűtés, télen a fűtés miatt, illetve elfelejthetjük a bezártam-e az autót gondolatokat. Az autó pontos helyzetéről nem is beszélve. És hideg autóba ültünk be. Hello!